stakes high? When you let up on the grind when the stakes high? Do you still put in the time when the stakes high? When the stakes high? When the stakes high? Or do you break high? Nagyon nagy szeretettel köszöntünk Somával mindenkit innen az Auto Madness-ről. Tavaly is voltunk már itt, ez Dubáj legnagyobb ilyen autósója, és a Madness, mint őrültség, őrület szó, közben ott egy ilyen beszarsz, fordulj már oda, Viktor. A legjobb. Figyelj, elfelejtettem a mondatot, ezt meglátva. Na, tehát egy Maybakkal is lehetsz kellemetlen, maradjunk annyiba. Szóval, őrület van, mint ahogy meg így csinálja. Igen. Ez nagyon jó. És csak az ászlót látod, hogy így... Ők nagyon ráérnek. Mindegy. Van pénz ugrálásra. Szóval, nagyon izgalmas, és ezt szeretnénk nektek bemutatni. Lehet, hogy nem is egy adásban, hanem többe. Megmutatunk mindenféle autókat, amik itt vannak, mindenféle csapatokat, és mindenféle előttünk természetesen átsétáló helyi és nem helyi vendégeket. Egyébként amennyi időt itt töltöttünk, azért az arabok mellett a második legerősebb náció az orosz. Az orosz, igen. Pedig hát háború van, mint tudjuk, meg elvették meg a hajójaikat elvettük, meg a mindenüket, de azért itt a befektetők nagy része orosz, igen. Meg a vendégeknek is egy nagy része orosz. De tegyük ezt most félre. Tessék csak hagynia. Így van, tessék csak hagyni. Egy nagyon izgalmas cégnél vagyunk, amelynek a történetét majd egy picit később elmondom. Viktor közelebb jön és megpróbálja leelőzni az orosz családot, és sikerült. Ez fantasztikus. És ennek örömére Soma megmutatja nekünk azt a Maserati MC20-at, amelyből egyébként viszonylag keveset lehet látni a világban. Egy nagyon menő kis sportautó. Ellenben az igazság az, hogy itt cserében csak a kiállításon vagy ezen a találkozón is van mindjárt 3, ameddig számoltam, meg a helyi kereskedésekben is van egy jó pár, mit kell róla tudni? Tudni kell az autóról, hogy ez egy nagyon nagy szívügye volt magának a Maseratinak, és nagyon odafigyeltek az autó fejlesztésénél, a súlyára, teljesítményére, minden olyan dologra, amitől ez az autó gyakorlatilag alkalmas arra, mint aminek egy ilyen autónak alkalmasnak kell lennie, hogy hazafele az Aldiból beugrasz egy versenypályára, ott nyomsz egy rekordköridőt, és utána folytatod a hazautadat. Ne törjenek össze. Igen. Technológiailag ez egy Twin Turbo V6, ami, hát voltak olyan mennemondák, hogy azokon az alapokon nyugszik, ami a Stelvio-ban meg a Giulia QV-ban is van, de ezt megszáfolta a Maserati, ugyanis a hengerfejt azt úgy átdolgozta, hogy tett bele előkamrát, meg rendes gyújtást is, úgyhogy egy ilyen diszkrét 630 lóerőt azt sikerült kipréselni belőle, ami ehhez a monokok felépítéshez, meg ahhoz az összes többi olyan még rejtett matekhoz, amit nem kötöttek az orrunkra, ez így összepárosul, és egy ilyen ultra extra gép lesz belőle, amit, hogyha nem lenne gyárilag elég extra, még megfogott a Venom és tett rá egy body kitet, meg egy extra felnit. Úgyhogy... Miért nem lett ez olyan népszerű, mint bármely Ferrari, vagy bármely más hasonszőrű sportautó? Miért nem látunk ebből rohadt sokat az utcákon? Ezt őszintén nem tudom neked megmondani, hogy ez miért nem terjedt el. Mert hát marha jól néz ki. Igen. Ebben az árkategóriában olyan óriás különbségek már egyébként nincsenek, tehát kb. Rohadt mindegy, hogy melyiket veszed. Hát akinek már annyi pénze van, hogy vesz egy F90-et, vagy ezt, az igazából mindegy, hogy melyiket választja. Nem tudom, hogy itt marketing kérdés, vagy tényleg ezt nem tudom megmondani, hogy ez miért nem futott úgy be, meg miért nincs belőle annyi mondjuk, mint egy Ferrariból vagy egy Lambóból. Amikor a diffúzornak valószínűleg van hatása is. Igen, ez az eset, amikor... Ez egyébként ugye szintén a Venomnak a fejlesztése rá. Igen. Tegyük hozzá, hogy gyárilag sem néz ki amúgy rosszul az autó, merevtetős kabrió is van belőle, de ez így Venomos kiegészítőkkel hozzá tud tenni az autó esztetikai értékéhez, én azt gondolom. Menjünk be a zárt térbe, és akkor mesélek egy kicsit a Venomról, mert hogy gyakorlatilag azért is kezdtünk ezzel a márkával, mert azért körbenézve itt nagyon sok minden megfogta a arcát Somának is, meg nekem is, Igen. De legjobban természetesen ez a tuning cég, mert mondhatjuk, hogy ez az, amely egy viszonylag fiatal vállalkozás. És egészen pontosan 2 éve. Egészen pontosan itt 2 éve van, de tegyük hozzá, hogy mondjuk 6 éves a brand. Igen. Beszéltünk a tulajdonossal, aki egy spanyol fiatalember, nagyjából kettőnk között van korban, ilyen 30 év körüli fiú lehet, és azt mondta, hogy ő nagyon gyerekkora óta elkezdett már rajzolgatni, és mindig is az autók körül forgott a világ. Ez szerintem még sokunkkal így volt, ő egy picit ezt tovább is fejlesztette, Igen. És elkezdett autókat tuningolni, és amikor ráébredt arra, hogy van ebben biznisz, akkor kitalálta azt, hogy miután egyébként csalódott abban, bocsánat, igen, hogy a saját... mert amúgy átcseszték. Igen, tehát a saját Mercedes-ét odaadta egy nem kimondható német tulajdonú tuning cégnek,
aki megcsinálta neki, de úgy sikerült, hogy mire visszament Németországból Spanyolországba, addigra lehullott róla a bodykit, eltört rajta a karbon, meg még egy pár dolog történt a sztorival. Meg lejött róla a fólia, meg ilyen apróságok, tehát amit egy sok milliós projektért vár az ember. Megfeszült a csávó, mintha muszáj lenne, és kitalálta a saját brandjét, szerzett hozzá nyilván támogatókat, meg összeszedte a családnak a pénzét. Az összes pénzét a vagyonának. Igen, belehajította ebbe a Venum nevezetű vállalkozásba, ami elkezdett fejlődni. Majd elkezdtek renderelt képeket föltenni az Instagram oldalukra, hogy milyen gondolatrendszerük van. Ez hogy milyen bodykiteket akarnak rárakni ezekre a kocsikra. Igen, azt csinálták meg renderbe Photoshoppal. Igen, ez annyira megfutott, hogy elkezdték kivogatni, hogy akkor neki ez a Bugatti kéne, meg ez a Mercedes, és mondta, hogy az fasz a tesó, csak hogy ezek nincsenek, hanem ez csak render, tehát ezt nem tudom neked eladni, és mondták, hogy miért nem. És akkor ráébredt a csávó, hogy meg kell csinálni ezt a bizniszt, még akkor is, hogyha nagyon nagyot kell először belelocsolni. És amikor azt kérdeztük, hogy 22-ben, mikor elkezdte a vállalkozást itt Dubájban, hogy azóta maradék másfél évben mi történt, akkor azt mondta, hogy a biznisz nem kilőtt, hanem túllőtt a célon. Egész egyszerűen alig tudják teljesíteni a megrendeléseket, és nyilván nagyon boldogok. Próbálja a világból összeszedni mindenhonnan a legjobb alkalmazottakat. Nyilván, ahogy mondtam, ő is spanyol, tehát a csapat egy nagy része spanyol, akiket ide kiköltöztetett. Itt van a központ most már Dubájban. Próbáltunk árakat is megtudni, de azt mondja, hogy nyilván rohadtul függ attól, hogy milyen autóra teszel és mit. Hát már nem mindegy, hogy egy MC20-ra akarsz bodykitet, vagy egy Wraith-re. Igen. Úgyhogy, igen. De annyit elmondott nekünk az úriember, hogy vizuálisan demonstrálom. Itt van a Brabus, itt van a Manzori-nek az ára, és hogy ő valahol itt van. Az, hogy honnan indul a skála, azt nem mutatta meg, de ennyit azt tudunk. Mondta 25%-kal olcsóbb, mint körülbelül a konkurensek, ő a Brabust és a Manzori tartja a konkurensének, és ami nagyon tetszik, és tényleg azt tükröződik vissza a kocsikban, hogy azt mondta, hogy neki a Brabus az készkitteket áruló egyszerűbb sztori, de elegáns. A Manzori viszont egyedi kitteket, de túl harsány dolgokat áruló, és ő mindkettőből összeszedte azt, ami szerinte a jó, és ezért ő megpróbált elegáns, de felháborító kitteket építeni. Tehát megfogta a Brabusnak az elegáns színkombinációját, összerakta a Manzorinak az extra vonalvezetésével, és igazából ez szerintem tökéletesen látszik az autókon, hogy azért ilyen bodykitet egy Rolls-Royce-on, az ebbe szerelmesek vagyunk, mindketten el kell mondanom. Tehát így megállsz előtte, és nem jön ki más a szádon, csak most a Viktornak sípolnia kéne egy 2,5 percet, ha belekezdenék, de hogy az. Abszolút, viszont egyébként például, ha megnézitek az Audit, az meg tök vállalható, tehát az meg nincs túl fújva. Hát igen, mert nem áll a fénybe. De azért felni nyilván mindenhol kis kovácsolt karbon, kiegészítők, burkolatok, meg azért na, tehát ez kicsit wide-up body, mint az original. Van rajta szélesítés. Az is nagyon tetszik nekem, hogy mindegyik autón az látszik, hogy csak egy pici szint visz bele az egyébként alapszín mellé. Itt ugye megjelenik a piros, a Wraithen megjelenik ez a világos kék, de csak a logónál, meg a felni közepén. Tetszik. A Range Roveren is? Igen. Ott is elég diszkrét. Úgyhogy bele vagyunk szerelmesedve a márkába, és ennek a történetéből ez nekem ilyen igazi hamuba sült pogácsa, harmadik kisgyermek a családból, tehát nem. Hogy 18-ba épített egy márkát, 22-be idejött, és azt mondta, hogy nem tudják már teljesíteni a megrendeléseket. Kérdeztük, hogy milyen a biznisz, azt mondta, hogy túl sok. Igen, azt mondta, hogy túllőtt a cél. 2 év alatt. Na, ezzel nyitottunk, viszont van itt sok minden, úgyhogy megyünk tovább, nézzünk egy-két oldtimer autót, gyertek velünk. Itt nyilván nem fogunk olyan túl sok időt tölteni, de miután ezen a találkozón, mert ez nem egy kiállítás, a versenypályán vannak különböző lehetőségek, hogy X pénzért pluszba tudsz menni is az autóddal, és van olyan, hogy Supercar Madness, tehát amikor a Supercaroddal mész különböző kategóriákkal, és van egy Vintage Car Madness is, ezért hoznak régebbi autókat is, és nem tudtuk nem megmutatni a Evo 2-es 190-est, de van egy 60-as Brabus mellette Van egy kicsit érdekesebb, meg ritkább sztori, ugyanis ez nem, nagyon sokan azt hiszik, hogy ez az E500-ból van átfaragva a Brabus által, de nem. Ugyanis ezt megcsinálta az E500, hogy meg lett az E500, és utána azt mondta a Brabus, hogy hát jó, hát akkor mi csinálunk durvábbat, és megfogtak egy L420-at, M119-es Merci motort, kicsit megfaragták, és létrejött a Brabus 60 AMG, ami nem sok abban a korban, de amúgy 381 lóerőt tudott kipréselni magából az E500-nak a 320-jához képest, tehát sikerült rálicitálniuk, és azért ez a forma, ez soha nem fog megöregedni. Egyébként a body az ugyanúgy szélesítve van, mint az E500-nak,
de a motor, amiből dolgoztak, az nem az E500-nak a motorja, amit ugye meg a Porsche fejlesztett közösen a Mercedes-szel. És csak hogy azt is lássátok, hogy a helyi jellegzetességben vannak elektromos autók, és itt van a jövő. Mondjuk nem mindig értjük, hogy ezen a kiállításon miért van elektromos autó, tavaly a Tesla állított ki. Idén jöttek új kínai márkák, amit viszont mindenképpen meg akarunk nektek mutatni. A helyi kereskedő, a Legend Motors hozott egy pár új kínai márkát. Nyilván ez nekünk sem annyira új, ugye ez a Xiaomi-nak a SU7 névre hallgató elektromos autója, amely mostanában azért elé megyek, azért elütöm inkább, hogy ne jöjjön át előttem. Ami azért is nagyon fontos nekünk, mert nem olyan régen visszanézett csúnyán. Lehet beszél magyarul. Szóval nem olyan régen megdöntötte a Nordschleife körrekordot egy 646-tal, nem hivatalos, hiszen egy prototípus autóval, illetve egy preparált autóval döntötték meg a szériát, de be is vallották. De azért emellett nem lehet elmenni. Nem. Egy elektromos autó ennyit megy. Közel 1600 lóerős verzióval. Tehát azért azt tegyük hozzá, hogy a Carrera GT 728-at ment. Igen. Ugyanazon a pályán, ami egy végletekig faragott, gyakorlatilag ott született a kocsi. Úgyhogy jó, ez csak is így... mondom még egyszer, más futómű, más gumi, cső, minden igen, benne. De akkor is, tehát ez durva. Igen. Egyébként meg ugye azt tudjuk, hogy az első daraboknál óriási bajok voltak a fékkel, estek, keltek vele az új tulajok, meg hát ugye marha erős. Nem nagyon tudtak megállni. És hát ne felejtsük el, hogy mi ebből inkább tabletet meg telefont ismerünk ebből a márkából, de természetesen ennek is van autója. Viszont, ha egy kicsit bemegyünk oda a raktérbe, akkor ott lesznek olyan izgalmas dolgok, amik még nekünk is tényleg meglepőnek számítanak. Ez pedig nem más, mint a rém komplikáltan nevezendő Li márka. Még egyszer mondom, Li. L-I. Nem kell túlspilázni. Itt balra mellettünk egy diszkrét szimulátor. Igen. A kisgyerek neveli magát. Ha már nem olyan régen sokat foglalkoztunk a BYD új modelljeivel, ez gyakorlatilag majdnem ugyanazt tudja. Egy 1.5-ös turbós benzinmotor termeli a kis energiát, és van hozzá mindjárt az íze véget 2 darab villanymotor is, úgyhogy bőven van benne lóerő, és az elmondások alapján, meg a leírások alapján akár nagyon jó körülmények között 1500 km-es hatótávra is képes. 7 személyes, és a neve neki L9 Ultra, az Ultra itt pedig egyébként a felszereltségére utal. Van más, csak elektromos autóik vannak ezen kívül, tehát náluk is úgy van, mint a BYD-nál, hogy most jelent meg a benzinmotor. Ez a kettő, mind a kettő elektromos, ilyen körülbelül 4-500 km-es hatótávolságokkal, és az is egy kétmotoros. Ha a formavilágot megnézzük, akkor Viktor rá tudja vágni fotón, hogy ez konkrétan a Hyundai Stariának a másolata. De nem picit, hanem nagyon. Ami egyébként nekünk nagy kedvencünk. Igazából engem tudod, mire emlékeztet az emlékmásból a Johnny Taxira. Körülbelül, de figyelj, nekünk egyébként a Viktor a Staria az egyik kedvencünk, és kétmotoros, szintén 7 személyes, ilyen hangja van, mint amit a háttérben hallotok, és a hatótávja minimum 570 km. Úgyhogy van itt kínai modell, és egyébként az van, hogy már, amíg felkészültünk, meg itten tanulgattuk az autókat, az alatt láttam konkrétan 2 darab vevőt, aki már nézegette a kocsikat. Igen. Azért ezt tegyük hozzá, hogy a beltér, tehát kínai ide vagy oda, meg hip-hi a neve, ami nagyon viccesen hangzik, de hát azért na. Tehát nagyjából ilyen belteret, azt mondjuk majd belepacsogtam valamibe, remélem nem pisít ide senki. A klímavízben, mert be van kapcsolva a klíma. Jaj, tényleg milyen hűvös van. Fönt a szegény szagú monitor. Igen. Tehát, hogy ilyen beltér mondjuk a Lexusnak a kis buszába van, az újba. Az az igazság, hogy most a Yangwangot, ugye az U8-at teszteltük, és abba elcsodálkoztunk azon, hogy mikre lehet képes a mai kínai autógyártás. És amikor egyre több kínai új márkát látsz, akkor kiderül, hogy marhára az lesz az alap. És puha a bőr. Tehát, hogy ilyen puha bőrt én nem tudom, hogy milyen autóba éreztem utoljára. Hogy így, jó, most lehet, hogy valami szintetikus tudsz, de az érzet az extra. Kijelző.hu. Igen. És amúgy tök jó az anyaghasználat, nem recseg, nem ropog. Az, hogy a kormány közepén van, mint a versenyautókban a sofőrnek lévő kijelző. Úristen, és a fejpárna is. Nagyon durva, tehát azt kell mondanom, legközelebb ezzel jövünk Dubajba. Igen. Na, ez egy kényelmes utazóautó. És akkor pont visszajött a hippi, nem hülyeséget beszélek, tényleg ez a neve hippi, tehát nem tudjuk máshogy kiejteni, mint hippi X, ami... De az meg úgy még hülyébb hangzik, hogy azt mondjuk, hogy hip-hix. Igen, viszont az X nem véletlenül utal, szerintem, tehát ez egy ilyen fricska a Teslának, mert hogy a Tesla Model X-nek a ajtó verzióját fejlesztették tovább,
Az is egyébként egy elektromos autó, mindjárt jó pár darab elektromotorral, és egy 110 000 eurós európai árral. Tehát, hogy azért itt, ami most parkolászik, az egy ilyen 44 millió forintnál indul. Igen. De hát, ha beülsz, akkor sem azt érzed rajta, hogy ez egy olcsó elektromos kínai autó, hanem hogy ezek egy egészen más kategóriát próbáltak megcélozni. Megvárjuk, amíg a Józsi beparkol, és akkor hát, ha ki lehet utána nyitni. Sikerülni fog, Józsua? Nem biztos. Addig elmondom, hogy 3.9-et gyorsul, 700 km-es hatótáv. Ezek elég jó számok így egymás mellett. Igen. De azért mondom, tehát 44, tehát az árat is megkérik érte. Hát igen. Itt is úgy csinálja a Xiaomi. A Xiaomi? Ezt inkább nem mond. Igen, jó van. Hagyjuk. Na nyissad ki, Józsi. Ez az. A másik ajtó. Az ajtó. Nyissad ki, nyomjál rá. Ne gondolkozz, itt vagyok, majd én magamra vállalom. De és hogy kell kinyitni? Hát nyomd meg azt a gombot szerintem. Ez nem úgy nyílik. Minket átvertek. Nyomd meg még egyszer, nyomd meg még egyszer. Csak az egyik ajtó nyílik úgy. Nem, mind a kettő, akkor tartsd nyomba. Biztos? Igen. Hát valahogy kinyílik a teteje, tuti, mert a másik oldalon is, de volt már kétszer kinyitva. Hát ez hihetetlen. És ha hosszan nyomom, szerinted? Nyomjad hosszan. Az első ajtót nyitja. Na, ezzel eljátszottunk, tehát ki kéne nyílnia az ajtónak úgy, mint a túloldalon, ami egyébként el, hogy működik. Annyiból jobb, mint a Tesláé, ugye a Tesla kinyílik és fölemel egyben, amiből azért... BMW, messziről hallani. Ami azért okozott már problémákat, szóval, hogy itt nem vagy köteles kinyitni, de ki tudod. Igen. Így nem biztos, hogy értem az értelmét, hogy ki az, aki utólag még kinyitja. Hát, ha valaki mondjuk nehezebben mozog, vagy magas, az lehet, hogy meg tudja úgy csinálni, hogy ne verje be a fejét. Csak ennyi. Kinyitották, mert látták, hogy a kelet-magyarok nem bírják kinyitni igen, azért. Igen. Ők belülről meg parasztok nem bírnak vele. Nyissam ki. Tessék? Ülj be és mondd el, milyen hangulat. Hát de most ülnek bent. Hát és? Hát milyen hülye néz ki. Hát mennyi haverkodni? Hát ezt szeretnék beülni. Célzási értékkel becsukták először. Igen. De én csuktam be. Jó, egyébként nem olyan egyértelmű ez a gomb dolog, úgyhogy nézzetek el nekem. Azt a középső kijelzőt nézd meg, annak a méretét elől. Az mi az? Egyébként itt fura, itt valami fel van fújva mögöttem, úgyhogy gerinc problémásoknak biztos, hogy jó. Nekem nem, mert nincs gerinc problémám. Itt is azért a bőr puhasága, kicsit máshol ülsz, más az üléspozíció. A kis busz az felhősebb, azért azt tegyük hozzá. Ez szerintem más kategória, de tágas. Kicsit itt úgy érzem, mintha itt benne lennék valami dobozba. Rám is csukták az ajtót, most már egy zárt dobozba vagyok benne. A fejtér is nyilván egy kicsit szarabb, viszont az egy nagyon jó funkció, hogy itt van mögöttem, vagy van felettem egy ablak, azt nem tudom, hogy meg tudod mutatni, Viktor. Ez nagyon jó flash lehet, hogyha így nézegetsz, nem tudom, fákat, mondjuk itt pont nincs, olyan tájon mész, ahol van látnivaló, akkor az itt tök jó. Meg az érzethez hozzáadsz, hogy így nem vagy itt becsukva felülről, úgyhogy amivel egyébként megértem, hogy kellett csalni, mert valószínűleg alul akkumulátorok vannak, és emiatt amúgy magasan ülsz relatív a padlólemezhez képest, nem tudják így lesüllyeszteni az üléseket, de tök jól elcsalták a belteret. És jó illat van benne. Tehát nem ez a büdös műanyag szag, hanem ez az ilyen kellemes új autó, nem ez az ilyen gagyi kínai szag. Tehát azért azt tegyük hozzá. Perforált bőr egyébként tök jó mindenhol. Ahogy a halálos fegyverben mondták, új ez még mindig. Így van. Úgyhogy jó, egyébként az érzet az jó. Ez izgalmas, de azért 44. Na, tehát... És akkor, hogy ebben a részben befejezzük az elektromos autók bemutatását, aztán rátérünk újra a benzinmotorokra, mi megyünk egy picit arrébb, hiszen itt van elektromos Hummer, amit szintén nem láttunk még élőben sose. Oda gurulok alá, mert akkora, hogy majdnem beférek alá, és megnézzük azt is. Le ne üsd a Ford Shelby Cobrát azt melletted. Igen. Egyébként mi is megérjük a pénzünket, hogy itt van egy Shelby Cobra, és miről kezdünk el beszélni? Egy elektromos Hummerről. Meg is érdemeljük. Rém kellemetlen, de igen. Igen. Alapvetően a kiállítási terület egyébként egy tuning cég, szintén ez a Deiz. És van elektromos Hummerjük, amiről azt kell tudni, hogy 2 vagy 3 motorral rendelhető,
és szó volt róla, hogy csinál a GMC egy ilyen földhöz ragadtabb egyszerű verziót, hogy beférjen mondjuk a listára magyar Hungarian forintnak megfelelően mondjuk 30 alá. Tényleg átment a legszűkebb helyen. Én nem is értem. Szóval, hogy beférjen az ára 30 alá, aztán végül is ezt a GMC központ elvágta, úgyhogy lehet 2 vagy 3 motorral rendelni. 212,7 kW-os akkumulátor. Még egyszer lassan mondom. 212,7 kWh-s az viszonyítás alapnak egy Teslában mondjuk ilyen 80 kWh körüli akkumulátorok vannak. Jó, mondjuk fogyaszt is, mert ugye 3 tonna alatt nincsen. Ez egy 3 motoros verzió, az ára körülbelül ilyen 45-50 környékén kezdődik, és egyáltalán nem lett sikeres egyelőre. Tehát azért is nem tolja tovább a GMC. Hát azért tegyük hozzá, hogy igazából ugyanazt a célközönséget célozza szerintem, vagy legalábbis nagyon hasonló, mint a Cybertruck. Igen, de én azt gondoltam, teljesítményben. De én azt gondoltam, hogy a Hummer névvel ennél jobb eladási számokat lehet produkálni. Ugye nekik is el kellett indulni a kötelező úton, hogy bedugjuk magunkat a dugóba. Igen. És ez ugyanúgy, ahogy a Jeepnek sem sikerült, úgy tűnik, hogy a Hummernek sem fog sikerülni. És ezeknek a márkáknak nagyon sok részben meg kell változtatni a döntésüket, hogy az elektromos átállás az mennyire lesz agresszív és meddig fog tartani. Egyre több márkánál halljuk, hogy nem ez lesz mégse a megoldás. Hát igen, meg azért valljuk be, a Hummer nem arra lett híres, hogy jó elektromos autókat csinál, hanem egészen másról. Ahogy a Jeep se. Tehát amikor kitalálták a Jeep, mindjárt jövök, kitalálták a Jeepnél, hogy Avenger és csak villanymotorral, évautója, női márka, hogy mi van, hogy az melyik marketinges volt, hogy melyik nézett bele a napba. Igen. Érdekes, a Willys Jeepből eljutni idáig. Nem emlékszik a hagyományra, nem emlékszik a múltra. Nem is jött be. Tehát most már lehet kapni, ugye ne felejtsük el, benzinmotorral, meg most már mindenhogy lehet kapni. Igen. Amiről egyébként nagyképűen azt mondogattuk, hogy hát ez csak elektromossal lesz, ez sose lesz már nem elektromossal. Na, hát tévedtünk. Befejeztük az elektromosozást, az a jövő, itt meg nagyon vörös szönyeget leborították elénk. Ha játék és internet, irány a Játéknet. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt. Takarító robotok, takarítási szolgáltatások, Cleandroid. A takarítás új korszaka, az Xperion-tól. Ez kicsit off-topic, mert hogy ez egy quad, de valószínűleg akik motoroznak és szakavatottak, azok kiszúrták, hogy ez egy Yamaha Banshee-re van ráépítve. Igazából gyári, kicsit hosszabb tengellyel, de hogy be van aranyozva minden olyan dolog, ami ezen a motoron hasznos, tehát valószínűleg nincs ez. Én nem tudom, hogy ez hogy működhet. A leömlőtől elkezdve minden. Az a speciális ebben a motorban, hogy az összeset már összetörték gyakorlatilag, ami használható volt. 2 henger, 350 köbcenti, 2 ütem, gyárilag 34, de hoztak már ki belőle 105 lóerőt is, tehát ezt így hagyom nyugodni, hogy a 150 kg-s quadhoz a 100 lóerő, az mi beteg. Keressetek rá, hogy drag racingen mit mennek ezek a motorok szénnél faragva, elmebeteg, főleg ebben a formában, nagyon tetszik. Azt mondjuk ember nem tudja, hogy ezzel kimennek ki murvás felületre. Ja, igen, az a másik. De nagyon menő, viszont menjetek el hátra és mutasd meg a Manzori GT40-et, mert az olyan volt, hogy gondolkoznunk kellett, hogy milyen autó. Hogy milyen autó az. Annyira át van alakítva, hogy rendesen nem látod már benne a GT40-et, Soma megmutatja nektek. Kicsit elloplak, Viktor. Ez ugye a 2016-os, tehát volt a GT40, amivel lemanoztak, utána volt a GT, és a GT-t, amit 2006, tehát az volt az első generáció 2006-tól, és utána volt egy 10 pár év szünet, majd 2018-tól itt van a GT-nek a második generációja, amiben egy twin turbo V6-os motor dolgozik. Ez azért gyárilag se egy gyenge, sem egy csúnya autó, sem egy olcsó autó, tehát körülbelül egy ilyen $550 000 árcédula volt rajta újonnan, és ez gyakorlatilag úgy át van faragva a Manzori által, hogy én legalább 5 percig néztem a kocsit, hogy ez mi. És így a hátsó beömlőkről, meg a hátsó felépítéséről a kocsinak jöttem rá, hogy ez egy GT lesz. Úgyhogy elmebeteg, hogy egy ilyen kategória autóra még ráborítanak egy Manzori kittet. Nagyon király. Folytassam, vagy esetleg? Mehet a Diablo, mehet. Még mindig nem tud idejönni a BZ. Itt mellette található egy Lamborghini Diablo SV, ami azért speckó, mert az SV szériából nem készült annyira sok.
ez erősebb, és a VT szériával ellentétben ez hátsó kerék, és erősebb, mint a széria. Úgyhogy ennek is egy ilyen diszkrét 7-800 000 eurókért mennek aukción. Azt, hogy ezt ilyen állapotban itt így látni, fantasztikus. 6 literes V12, illetve bocsánat, 5,7 literes V12 dolgozik benne, mert itt még csak 5-7 volt. Számokban nem olyan durva az, amit tud, tehát ez az 510-520 pár lóerő, amit még tud mai napra, ez azért nem egy olyan komoly dolog, de akkoriban, amikor ezt kihozták, ugye 90-ben, illetve az S-Fit 92-ben, ezek azért nagyon durva számok voltak, főleg kéziváltóval. És ha már a durva számoknál tartunk, itt már Bézi is be fog csatlakozni, ugyanis diszkréten ezek mellé így ide van rakva egy Bugatti Chiron, ráadásul a Carbon Body-s verzió, amiben egy 8 literes... Ezt ismételjük meg, 8. Tehát 8,0 liter, 8000 köbcenti, W16, tehát az azt jelenti, hogy az egyik oldalt van 8 henger, meg a másik oldalt van 8 henger így elcsúsztatva, és az ott van hátul, 8 liter W16, de ez nem volt elég, úgyhogy megfogtak 4 darab turbót, hogy kijöjjön belőle az 1500 lóerő. Mert az kell. Egyébként ez egy búcsú is, nem csak tőletek a mai műsorban, hanem ettől az autótól, hiszen már 24 májusában azt hiszem leálltak a gyártásával. Igen. Viszont ez nagyon sok csúcsot tartott ez a kocsi. Többek között volt egy olyan edíciója, aminek az oldalán rajta volt a 42, hiszen a 0-400-0-át 42 másodperc alatt tudta annó ez a kocsi még 2017-ben. A frankfurti autószalon telezenélték vele, hogy ez akkor mekkora dolog igazából volt. Ez volt az első autó, ami ezt a nagyon extra csúcsot megdöntötte. Meg amihez képes volt, azóta már nyilván többen megdöntötték. Hát a Koenigseggel azért elég durván. Igen. Ott azért megy a verseny a két autó között, de hogy azért azt tegyük hozzá, ez nem egy kategória. Tehát azért egy Agera RS, meg a One by One, az nem ugyanaz, mint ez. Tehát, hogy ez az autó, ez beülsz, elmész kávézni a Dubai Mallba, luxusba, csendbe, a tökéletes harmóniába, az One by One meg felviszed az autódromra, szétrugod és hazamész vele. Tehát, hogy nem ugyanaz az autó. Ezt így élőben látni, méreteket, mindent, meg hallani, mert azért itt rugdosták neki. Én nem vagyok egy Bugatti fan, de azért amikor a W16 megszólal 4 turbóval, hát ott nagyon elcsöppentem minden testnyilásomból. Emlékszem, hogy 1000 évvel ezelőtt még a Top Gearben az 1001 lóerős verzió mekkora dolog volt. Igen, a Veyron. A vége meg már 1500-nál tart. Hogy nagyon durva. Hol járunk már, elképesztő. És ez megbízható 1500 lóerő. Na mindegy, nem, órákig lehetne róla beszélni, úgyhogy inkább kimegyek a képből. Miközben sétáltunk át A-spotról B-spotra, itt megláttuk Scooby-Doo és csapatát a csodajárgánnyal. Valószínűleg elmentek valami szellemet keresni, mert hogy ők már nincsenek itt, csak az autót letették. Úgyhogy de azért ez megér egy misét. Amikor sétálgattunk, akkor megláttuk az Exotic Car Store ezt a 512-esnek tűnő Ferrarit. Egyébként csak az volt a bajom, hogy valahogy az volt bennem, hogy ennek bukólámpásnak kell lennie. Majd elkezdtem belenézni, valahogy az volt bennem, hogy ennek régebbi kormányának kell lennie, és szerencsére utána nézve kiderült, hogy... Meg a felni. Igen. Tehát, hogy ilyen felnit 512-n soha büdös életben nem láttam gyárilag. És aztán kiderült, hogy jól gondoltuk, minden, ami feltűnt, az valóban ennek az úgynevezett 512M verziónak a sajátja. Vigyázz, Viktor! Ami az utolsó 512 volt, mielőtt kivezették volna. Ugye alapvetően ez volt a Testarossa, és ezt az oldalán lévő formavilágból lehet látni, viszont ez annyira nem Testarossa, hogy a motor borításon lévő felirat sincs rajta, mert hogy az 512M, amelynek más a lámpája, amelynek más a belső terében többek között a kormány, amelynek más a futóműve, más a felnie, 501 darabot gyártottak belőle, és ebből összesen 75 ment az amerikai piacra, még azt is kiderítettük. Úgyhogy jól gondoltuk, hogy ez egy ilyen picit átmenet, illetve ez egy búcsú széria volt gyakorlatilag az 512-től. Egy záró széria. Igen. Amit egyébként TR verzióban, tehát Testarossaként Jánossal teszteltünk már korábban, még az AZ Carsnál, úgyhogy azt meg lehet találni a csatornán. Egy kicsit arrébb megyek, mert a 6,5 V12-nek a motor hőmérséklete az megcsapta a vádlimat, és valószínűleg nem maradt rajta szőr. De bocsánat, ha már itt vagyunk, és ez így adta magát, azért ez a Murcielago SV se egy gyakori autó, és ami érdekesebb a sztoriban, hogy ebben az autóban volt utoljára az a V12, amit csak úgy emlegettek, hogy Lamborghini V12. Nem volt semmi motorkódja, semmi,
Ezt 63-ban csinálták ezt a motorblokkot, nem ezt, hanem amire épült, és azóta nagyon minimális módosításokat végeztek, és végül a műrszilágóba került bele utolsó szérianként, teljesen kimaxolva 6,5 literes verzióban ez a motor, ami már az Aventadorba és a későbbi szériába átkerült, az már ezeken az alapokon nyugvó, de egy másik szériás motor, úgyhogy a műrszilágó az ezért is nagyon különleges. De még egy mondat erejéig, akkor nézzünk vissza a Ferrariba, mert ha belenézel, Viktor, akkor látszik, hogy mennyivel modernebb kormány van, mint abban a korban létezett. És még egy érdekessége, miközben arrébb akarnak majd állni a Brabusszal, még egy érdekesség, ugye a váltóon látjátok, hogy ez olyan Ferrari, amelynek ugye bal lent van az egyese. Ez egyébként nagyon híres, és ugye látszik benne a váltókulissza, mint ebben az időszakban minden ilyen Ferrarinál. És egyébként emlékeim szerint, amikor teszteltük, akkor is kiderült, hogy itt azért fiúsan kell váltani, tehát hogy ebbe azért kell erőt belerakni, hogy itt kapcsolja a sebességet. Igen. És hát Luigi már csak Ferrari. Luigi már csak Ferrari. Vajon mennyibe kerülhet a szőnyeg alatta? Tehát engem lehet, hogy az ráalkudnék, nem? Lehet, hogy ezért repülőszőnyeg. És nem is lából jöttek ki a kocsika, hanem így ide reptették. Nagy kis Revuelto történet, meséljél. Mert mindjárt van 2 is. Hát igen, az a helyzet, hogy ugye ez az autó, ez azért különleges, mert ez az Aventadornak egy olyan utódja, ami ugyanazt a motort használja fel, mint az Aventador, tehát a V12-t, a legendás V12-t, viszont össze van kombinálva egy hibrid hajtással. És ez egy ilyen egész érdekes kompozíciót ad, 1000 lóerő feletti teljesítménnyel, tehát hogyha nem lett volna elég az Aventadorba a 700 meg a 770 lóerő, akkor itt bizony kapunk még pluszt az elektromos motoroktól. Egyébként ez egy elég új modell, tehát nem nagyon látunk még, meg mutogatták ezt még így sehol. Fura ezeket így itt látni. A formája egyébként szerintem tetszik, vagy nem szerintem tetszik, hanem nekem tetszik, szerintem jó. Nekem kicsit fura az Aventadorhoz képest, nem tudom, hogy vagy vele. Hogy ez szerintem egy ilyen letisztultabb, elegánsabb formavilágot képviselt. Nekem ez is tetszik egyébként, és mielőtt a kommentelők vagy kérdeznék, vagy elkezdenének hozzáírni, igen, ilyenje van Szoboszlai Dominiknek is, igen, ebbe kötött bele Havas Henrik, igen. Úgyhogy már nem érdemes leírni kommentbe. Sajnos. Ennyi. Szép a színe. Tehát, hogyha valakinek esetleg olyan igénye lenne, hogy Lamborghinit szeretne, de valahol úgy van a telek, hogy le kell menni Murvás útra, van megoldás, a Sterrato egy 2024-es modell ráadásul, amely, mint látjátok, furán is áll, nem is áll neki annyira jó lesz, hogy ennyire meg van emelve, 44 mm-rel van a sima Huracán változat fölött, 5.2-es motor, 610 lóerő, 260 km/h maximalizált csúcssebesség, ahogy látjátok, egyedi gumi. Mondjuk azért azt igen szeretném tudni, hogy ezzel a gumival mikor mész 260-at? Igen. Hogy ezen a gumin kívül van-e másik gyártó, aki ugyanilyen bordázatra garantálja azt, hogy ez 260-ig fogja? Igen. Mert nem hiszem. Én is ezt gondolnám. Belül is van egy-két olyan extra fém vagy fémhatású kiegészítő, ami nem egyezik meg a Huracánnal. Hát meg ugye alulról azért van valami védelem, meg ezek a műanyag borítások, ami aztán valami keveset számít, de talán nem az első napon, hanem a harmadikon vered le a fényezését. Így van. Nagyon szexuális fix tetőcsomagtartó, tehát síléc fölmegy rá. Meg a talicska. Síléc, hát talicskát viszel ezzel. Tényleg, ja. Meg a fenyőfa. Talicska, fenyőfa. Fenyőfa is fölmegy, és mindez nem több, mint 130 millió forint, úgyhogy... Kinek ne érné meg? A lényeg az, hogy van. Egyébként, Viktor, ide majd be fogsz vágni egy ilyen 5 másodperces etüdöt, meg képzeljétek el, hogy van egy... Nem fogalmaznék úgy, hogy idióta, de mondjuk azt, hogy agyhalott, aki egy ilyesmi technikával, tehát Lamborghinivel autocrossozik. Hagyom, hogy megértsd. Autocrosson megy egy Lamborghinivel. Milyen kategóriában? Valami kasznisba. Mehet. 1000 film van róla a neten, úgyhogy majd itt lesz egy ilyen kis etűd. Hát ez nagyon beteg. Hogy ez nem véletlenül van. Tehát, hogy vannak ilyen emberek, akiknek erre igénye van. Ha már Lambo, ha már Revuelto, azért itt van a Revueltónak az elődje. Igen. A híres neves Aventador. Ráadásul SVJ. Ez annyit tud egyébként pluszban az SVJ a szériához képest, hogy egy kicsit hosszabb, egy kicsit szélesebb az aerodinamikai kiegészítőknek köszönhetően, és egy kicsit erősebb, meg egy kicsit könnyebb. Egészen pontosan 30 lóerővel több, 50 kilóval könnyebb. Most ezt mindenki döntse el maga, hogy megér plusz 50 000 eurót, avagy sem. Nem, egyébként gyerekek, ez magyarra fordítva, ez Aventador plusz áfa. Egyébként igen. Ennyi. Konkrétan. Ez a bruttó, Aventador bruttó. Bocsánat, azt kértem, hogy
Ebbe van az a motor, ami azon az alapon nyugszik, de már nem az a motor, hanem egy másik. Purosanguból itt a környéken van egy kb. 6 darab, miután Csabi már tesztelte, illetve már legalább megmutatta nektek, még nem mentünk vele, de remélem majd az az időszak is eljön, ezért félrelökjük, hogy megmutassunk egy ilyen... Egy tankot. Igen. Egy konkrét tankot. Ami nem azért extra, mert amilyen az alapautó, mert ez egy sima Cadillac Escalade, abból is a legfrissebb modell. Benne van egy faék L86-os 6.2 szívó V8, tehát tényleg nem ez az extra, hanem ahogy ez meg van csinálva. Tehát majd remélem Viktor ide vág be legalább egy képet arra, hogy ez hogy néz ki gyárilag, igen. Mert hogy nem 26-os kerék van rajta, az tuti fix. Egy kicsit meg van ültetve, diszkréten, ilyen úszó cuccos hogy a jelvény az mindig jól álljék. Igen. Tehát, hogy mert az lesz és fontos. Természetesen a szín rajta az nem kaparhatós, az nem matrica, tehát az fényezés. Az fényezés, igen. Majdnem letolottak vele egy. Igen. Bátran közel állnak a srácok. Igen. Rajta a kis VL, ugye, ami ennél a márkánál, a Cadillacnél ugye mindig a legdurvább változatot jelenti. A racse kivitelt. Igen. Nagyon sokáig szerettem volna egyébként CTSV-t annó. Hát igen, az egy jó sztori. Jó kocsi. Úgyhogy... Bár nem tudjuk, hogy valóban az-e, vagy csak a jel, mert ezt, ugye ezen a piacon ezt nehéz mindig eldönteni. Igen. De minden esetre az összképe a kocsinak nagyon azt mutatja, igen. Lion Sport nevezetű gumi van rajta, nagyon jó. Úgyhogy, de mellette nyugodtan meg tud pihenni az RS Megán is, tehát az a lényeg, hogy azzal sincs baj. És most még erről fogunk beszélni egy 17 percet, hogy ez mennyire egy jó autó, és micsoda időket ment a lap timingban, nem? Egyébként én ezt azért lássuk be, nagyon szeretem, tehát ez továbbra is az egyik legjobb elsőkerekes autó. Úgyhogy már is folytatjuk a Madness feldolgozását. Ha játék és internet, irány a Játéknet. Takarítórobotok, takarítási szolgáltatások, Klindroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. ProGame Goldex Kft. Professzionális élelmiszeripari megoldások. Támogatunk a sportruházat és a küzdősportok szakértője a BP Fight. Urus, itt gyakorlatilag olyan, mint a Suzuki. Itt a helyi SX Cross, gyakorlatilag Frankon, és abból egy Menzori, még nem a kétajtós változat. Tesó, kipufogócsővel van valami baj? Szóval, hogy még nem a kétajtós változat, de azért ez is egy nagyon szép kis verzió a Menzoriból, hát ebből is van itt kapható. És ugye korábban említettük, hogy az MC20 az milyen ritka, de itt tényleg több van itt belőle. A második. Igen. Egyébként tök jó, mert itt legalább meg tudjátok nézni, hogy néz ki gyárilag. Igen, ez a széria. Tehát azért azt tegyük hozzá, hogy gyárilag hozza azokat a formákat, mint amit a Maserati amúgy nagyjából így beleámod az autóiba, igen. Hogy ilyen gömbölyű, kicsit ilyen hegyesre formált nózival. De ez egy dögös autó, az a helyzet. És azon kevés autók közé tartozik. Egész őszintén szólva, hátulról nekem azért a Venomos verzió az sokkal jobban tetszik. Ez egy picit olyan, finoman fogalmazva... Hát egészen más. Szimpla, vagy szimplább, de valószínűleg csak azért, mert láttuk a Venomot, nem? Így van. Aki esetleg az előző videót nem látta volna a Venomról, akkor igen, nézze akkor végig. egyrészt kattintson ide, másrészt más képufogó, meg más diffúzor van. Ott ugye 4 volt középen, igen. Más diffúzor, szárny, minden. Így van, így van. Ez egy picit földhöz ragadtabb, viszont itt belelátunk a motorba. Na tessék. Bár sokat nem látni belőle egyébként, de azért látni, hogy valahol megbújik ott az a Twin Turbo V6. A rengeteg matekkal, amit beletett a hengerfejbe a Maserati. A Nettuno Engine. Nagyon büszkék rá. Ez az autó egyébként teljes egészében ától szedték, Modenába készül, sehol nincs kigyártva, semmilyen alkatrésze. Ott álmodják meg, rakják össze és gyártják le mindenét. És erre nagyon büszkék. És továbbra is, ahogy a múltkori adásban, most is csak az a kérdésem, hogy miért nem lett ez népszerű. Ezt nem tudom megmagyarázni. Ezt keressünk valakit, aki majd megválaszolja ezt a kérdést. Ezt megírhatnátok kommentbe. Ez miért nem lett népszerű? Kommentbe. Mert egyébként meg nincs sehol info arról, hogy mondjuk bukott volna. Igen. Hogy valahol valamiben elbukott volna, hanem igen. Az van, hogy... Vagy mondjuk rossz PR, hogy nem volt jó egy fék, vagy egy törés. Igen, lesz, igen. Valami, ez semmi. Igen. Hihetetlen. Egyébként az a helyzet, hogy nekem amióta itt vagyunk, Dubajban így az autótuning kultúra ezekkel a nagyon drága autókkal kezd oda elmenni, nem tudom, megvan-e neked a Saints Row nevezetű játék? Nincs. Ha majd ezt Viktor bevágja, nézők biztos, hogy tudni fogják. Tehát ott tuningoltak, meg ott abban a játékban vannak ilyen autók, ez a Menzori meg, tehát az ilyen nagyon elvont, eltúlzott, nagyfelnis arany, meg lila kombóval, ott egy az egybe.
A dubai tuning kultúra. Azért ez se egy gyakori autó egyébként. Igen, az Esprit sem egy gyakori autó, és a mellette lévő E30 sem, ami makulátlan. Igen, legalább egy pár szós említést, azt mindenki. Igen, főleg azért, mert ez is egy érdekes sztori, hogy ezekre online lehet alkudozni. Meg élőben is. Tehát, meg élőben is. Majd elkezdődik az aukció, és Igen. itt majd lobogtatod az ujjadat, Igen. hogy te mennyit adsz érte. Hát ugye az egyik az nagyon híres még a Roger Moore korabeli 007-es James Bond filmekből, a másik pedig azért nagyon híres, mert nagyon híres. Így van. Igazándiból az E30 M3, hát gyakorlatilag itt lenne János vagy Csabi, akkor nem tudnánk őket elvinni, hanem itt így bőgnének a felni mellett. Nem, hát valószínűleg már kérnék a számlájukra az utalás, hogy gyorsan tudjanak licitálni rá. Azt írják róla egyébként, hogy alapvetően eredeti, csak újra van fújva, tehát hogy az egyetlen, ami változtatás. Nyilván szétszették, összerakták, de hogy a legtöbb része azért eredeti. Gyönyörű szép ez a kocsi még mindig. Igen. Hát meg és úgy, hogy van 190 Evo 2 picit arrébb, ami az előző adásban volt, meg igen. Van ez is. Igazániból egy Delta Evo 2-t várnék még, és akkor én meglennék mára. Hát igen. De egyébként az sokat elmond, hogy milyen kategóriai autókat lehet itt látni, hogy otthon extra számnak minősülő AMG-k, meg Ferrarik, meg mindenféle mellett úgy sétálunk el, mint hogyha nem léteznének. Igen, és nem azért, senki ne érezze azt, hogy szarunk rá, hanem egész egyszerűen... Annyival több extrább tartalom van, hogy ezekről már nem tudunk úgy érdemben beszélni, hogy az is érdekes legyen a másikhoz képest, úgyhogy emiatt bocsi mindenki, aki azt várta volna. AMG GT63-ról szerintem van elég bemutató már a más környezetben. Igen. Itt most azért vannak jóval érdekesebb mondjuk legjobb dolgok. esetben is ez egy SLS, de arról is. Ez pont az, de én ja, de így egyébként akkor is volt arra inspirálódtam. Újabb aukciós autó, és azért a helyi megalomániát azt nem tudjuk ma sem figyelmen kívül hagyni. Igen. A Brabusnak a 700-as verziója, ugye ez 6x6, az íze véget, ott hátul van egy kis problémája. Viktor, nem tudom, meg tudod nézni, hogy... Gyere, elviszlek oda, mert ez is ezt azért érdemes megnézni. A kerekeit tekintve. Könnyen parkolható városi sportautó, ahogy szoktuk mondani. Igen. És egyébként ez azért van ennyire durva hasmagasság ennek a kocsinak, mert ugyanúgy, mint a Hummer esetében, ilyen portál Excel-ös megoldással megcsinálva a kerékagy és a csonkálvány, ugyanis bejön magasabban a féltengely, és van egy áthajtás, ami lejjebb rakja a kerékagynak a középső részét, emiatt lehet úgy magas hasmagasságod, hogy nem vered le a féltengelyt. Úgyhogy ez egy nagyon extra megoldás, és ezt a 6x6 is így van, meg a 4x4 a négyzeten. Annak is ugyanez a megoldása. Amit szintén teszteltünk már, tehát hogyha ide klikkeltek, akkor ott van a teszt, ahogy János rúgatja neki a porban. Egyébként a Brabusról még csak egy szó, hogy azért bele van költve az euró, mert hogy a szélesítések azért az csak karbon. Hát igen. Hát legyen, de drága hozzá, legyen, ha levered. Hát meg tegyük hozzá, hogy azért az alapára is ennek az autónak az nem 2 forint. De azért ezt... Hát ez durva látni. Itt van matek minden részben. És egyébként külső tartályos Öhlins gátlószett van, az igen, ugye a versenysportban komoly futómű van az egyik legkomolyabb márka. Ugye a Reiger meg az Öhlins verseny, ez a versenysportnak az uralmáért. Szóval, hogy ezek a gátlók, amik benne vannak, ezek nagyon-nagyon drága, sok-sok millió forintos per darab gátlók. Nagyon durva cucc. És egyébként a helykínálata az semmivel nem több, mint egy normál G-osztályé. Hát a platóra fel tudsz rakni nem egy, hanem 2 légkeveréses kemencét. Jó, egy picit hosszabb ezzel a kis ablakkal, jó. Hát de nem. Bőven jó, hogy Somoly Schaefer. De lényegileg nem nyersz annyit vele egyébként. Tehát a plató a plusz. Igen. De ne, hát a lábteret is nézek, hogy... Hát egy kicsit van nagyobb. Hát igen, mert a gyári az valahol itt van a kerék, és akkor itt már raktér van. Hát a gyáriba itt ülsz mondjuk az ajtónál. Körülbelül. Hát na, az a 20 centi vagy 15. 20 centi az igenis sok. 20 centi az igenis számít. Ez egy másik műsor. Ez az OnlyFans oldalunkra, hogyha feliratkoztok. Ide kattintva. Ott állítólag jövő héten a Soma vetkőzik, nem tudom. Nem, ott az OnlyFans-en csak ventilátorok lesznek. Ventilátorok? Hát mert OnlyFans. Ez hülye. Soma még tart egy kisebb disszertációt, hiszen... Igen, mert az a helyzet, hogy itt van 2 óriási kedvencem. Tehát ez, nem tudom, szerintem 8 éves koromban kikönyörögtem a játékboltba anyukámtól, a díszautóba, akár csak feketébe, és azóta még az irodámnak a dísze, úgyhogy ez nagyon közel áll a szívemhez. Ez azért speckó ez a 2 autó, mert ez a Porsche-nek egy V10-es modellje, ha hiszitek, hanem ebbe egy 90 fokos V10 duruzsol, és
728-at. Hozzáteszem, amúgy ez egy 20 éves autó, tehát úgy nézzétek. Pont ezzel akartam belekötni, hogy ezt 2004-től 2006-ig gyártották, tehát ez egy 20 éves autó. Így van, és hát ez egy szívó autó, 8000-nél adja le a maximális teljesítményét, és tehát hogy... Mielőtt jönnének a kérdések vagy kommentek, igen, ilyenben halt meg. Igen, a sétálópár. A sétálópár, a sétálópár halt meg ilyenben. Igen. Nem, ilyenben halt meg sajnos a Paul Walker. Igen. Na mindegy, összekapkodtam a gondolataimat. Ezt a két autót így látni egymás mellett, ez azért speciális, mert hogy ez ennek az utódja. Viszont ez mindenben eltér ettől. Se V10, se csak benzinmotor, V8 twin turbo, hibrid hajtással, és tovább megyek, 19 km tud menni tisztán elektromosan. Mert hogy ez nem egy mild hibrid, hanem egy plug-in hibrid, ami nagyon vicces, hogy egyébként 875 lóerő az autó, és ez egy hibrid technika. Amikor tavaly voltunk... Bocsánat, hogy még, ez a második hibridje egyébként a Porsche-nek, és mert az első, az gyakorlatilag úgy készült ez a kocsi, mert itt időbeli eltolódások vannak, és ezt szeretném tisztázni, hogy bejelentették a 2010-es Genfi autószalonon, hogy terveznek egy ilyet. De nem akarják megcsinálni, emiatt rohadt sokan érdeklődtek, szám szerint több mint 2000-en adtak ajánlatot, és rendelték elő úgy, hogy nem volt fix, hogy ez meg lett, vagy hogy ez le lesz gyártva. És erre való tekintettel azt mondta a Porsche, hogy akkor én ezt megcsinálom, és megszületett ugye ez az autó. Azt a hajtásláncot, amit elkezdett ebbe fejleszteni, egyébként már megkapta Panamera hibrid, nem, az is, de meg az RSR hibrid 997 GT3 RSR is megkapta már közben ezt a hajtásláncot, tehát szériagyártásban később került ebbe bele, de hogy egyébként ez így emiatt időrendi sorrendben a második hibrid autó, de elsőként kezdték el fejleszteni ennek az autónak a tanulmányautójába ezt a hajtásláncot. Nagyon durva. Ezt így összegyúrva, mert sokan nem tudják, meg most itt hőbörögnek, hogy az új 911 miért lett hibrid, hát azért tegyük tisztába, hogy a Porsche már nagyon régóta, egészen pontosan 10 éve is gondolkodott hibrid hajtásba, és bődületes számokat kihoztak belőle, nagyon durva köridőkkel, hát meg durva árat is kóstál egyébként, mert legutoljára ilyet 3 millió euróért aukcióztak el. Úgyhogy csak hogy így tisztában legyünk azzal, hogy mi mellett is állunk. Egyébként, amikor tavaly voltunk a VIP-ba, akkor ugye volt kétféle színváltozat belőle, és nagyon vicces volt, hogy folyamatosan benne volt a töltőkábel, mert ezt meg az igényelt állóhelyzetbe. Úgyhogy igen, ez egy nagyon izgalmas autó. Nagyon. Annyira vicces, hogy a fiúcska, hogy közel vagyunk a kocsikhoz, végigjön mögött. Védi a kis testünket. Úgyhogy szerintem ezek voltunk már a Soma. Igen. Miközben egyébként azt néztem, hogy pont a 190 Evo 2 jött vissza, meg ott néz meg egy régi Ferrarival is sisakkal mennek. Tehát, igen. Hát az van, hogy itt az autók nagy részét egyébként az arcok használják, és ez nekem összességében nagyon tetszik. Igen. Hogy nem csak a kirakatnak vannak. Úgyhogy ezek voltunk mára. Nagyon-nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok velünk az Auto Madnessen. Reméljük, hogy élveztétek, mert mi nagyon-nagyon sok izgalmas, érdekes és olyan, még nekünk is unik autót láttunk, amikkel azért nagyon ritkán fut össze az ember, akár utcán, akár kiállításon. Igen. Főleg így nem, hogy még mozognak is. Úgyhogy köszönjük, hogy itt voltatok. A Viktort próbáljuk nem elüttetni egy ilyen elektromos sportautó, ne üssön el. Igen. Meg utána a Huracan STO sem. Az se. Meg szemből a tojáslámpás. De ha valamelyik elüti, akkor inkább a Huracan. Igen. Az, hogy 20 éves srácok? Igen. Na mindegy. Hát, nekem azt tetszik, hogy gurul, kiveszi üresbe és rúgdossa a gázt. Hát jó, mert itt vagyunk, persze. Csávónak összetollaszták a fejét, nem? Igen. Na mindegy. Szóval, hogy nagyon-nagyon szépen köszönjük még egyszer, hogy itt voltatok. Tartsatok majd így a jövő heti garázsban is, Soma köszi a mai napot is, iratkozzatok fel mindenhova. Jövő héten pedig találkozunk, addig is üdv mindenkinek, csumi innen, Dubájból. Sziasztok! Sziasztok! Takarítórobotok, takarítási szolgáltatások, Klindroid. A takarítás új korszaka az Xperion-tól. A műsort támogatta a Rédei és Pál ügyvédi iroda, a cég jogszakértője. Hedo, az út, ami összeköt.